A rutin labor bár nagyon hasznos, messze nem ad teljes képet. Van legalább 5 olyan laborvizsgálat, ami gyakran kimarad, pedig nagy segítséget nyújt a kockázatok felmérésében és számos krónikus betegség megelőzésében. Kezdjük rögtön egy olyan paraméterrel, amelynek nagyjából minden 5. ember esetében megemelkedett a szintje, és összefüggésbe hozható a korai szívhalállal. A szóban forgó paraméter a lipoprotein kis a, rövidítve LP kis a. Annak, akinek a családtagjai körében történt korai életkorban szívinfarktus, a lipoprotein kis a ellenőrzése életmentő lehet. A vizsgálatot egyszer azonban mindenkinél érdemes elvégezni, lehetőleg minél korábbi életkorban, hogy az átlagosnál magasabb szív- és érrendszeri kockázat kiderüljön. De mi is ez a laborérték, és mit érdemes tudni róla? Az LP kis a nagyon hasonló az LDL részecskéhez, azzal a különbséggel, hogy ehhez egy extra fehérje is kapcsolódik. Ennek az lesz az eredménye, hogy a lipoprotein kis a sokkal agresszívebben épül be az érfalba és járul hozzá az érrelmeszesedéshez, mint a normál LDL. Ráadásul a vérrögképződés kockázatát is növeli. Mivel a szintjét nagyrészt öröklött tényezők határozzák meg, ezért az étrend és a rendszeres testmozgás alig befolyásolja, és érdemben egyelőre gyógyszeresen sem módosítható az értéke. Mi az, amit ilyen esetben mégis tehetünk? Nagyon fontos, hogy a magas érték esetén különösen oda kell figyelni az egyéb szív- és érrendszeri rizikófaktorokra, mint például a magas vérnyomás, emelkedett vércukor, inzulinrezisztencia, dohányzás és elhízás. Lényeges továbbá, hogy egy másik laborparaméter, az ApoB, vagy legalább az LDL koleszterin szintjét rendszeresen ellenőrizzük, és folyamatosan alacsonyan tartsuk. Az ApoB-re nem sokára részletesebben is kitérünk. Mivel a lipoprotein kis a értéke javarészt genetikailag meghatározott, az esetek túlnyomó többségében elegendő egyetlen egyszer elvégezni a vizsgálatot, hogy tisztában legyünk a kockázattal. A szintje 300 mg per liter alatt tekinthető normálisnak, és 500 mg per liter felett már magas kockázatról beszélünk. Az apolipoprotein B, rövidítve ApoB, egy fehérje, amit az érrelmeszesedést fokozó részecskék hordoznak a felszínükön, mindegyik pontosan egyet. Az ApoB abban különbözik az LDL koleszterintől, hogy nem a koleszterin koncentrációját méri, hanem az érrelmeszesedés folyamatát gyorsító részecskék számát, ami pontosabban mutatja a kockázatot. Előfordulhat ugyanis, hogy az LDL koleszterin értéke normális, az ApoB szintje viszont veszélyesen magas. Az ApoB értékét különösen hasznos leellenőrizni magas triglicerid szint, inzulinrezisztencia, 2-es típusú cukorbetegség, metabolikus szindróma és elhízás fennállásakor, mivel ilyen esetekben az LDL koleszterin általában pontatlanabb és nem feltétlenül jelzi a valós kockázatot. Az ApoB-re érdemes tehát úgy tekinteni, mint az LDL koleszterin egy megbízhatóbb és precízebb változatára. Rendszerint minél magasabb az ApoB szintje, annál inkább fokozódik az érrelmeszesedés folyamata. Ezért az esetek többségében érdemes 80 mg per deciliter alatt tartani a szintjét, magasabb szív- és érrendszeri kockázat esetén pedig a célérték még ennél is alacsonyabb lehet. Az ApoB-ről bővebben egy korábbi videóban már volt szó, annak linkjét a leírásban találod. Sokan megnyugszanak, amikor kiderül, hogy az éjgyomri vércukruk jó, ezért gyakran csak akkor szembesülnek azzal, hogy gond van, amikor a vércukor értékük már megemelkedett. A szervezet ugyanis hosszú évekig képes normál tartományban tartani a vércukrot úgy, hogy közben a hasnyálmirigy egyre nagyobb mennyiségű inzulin termel kompenzálásként. Eközben fokozatosan alakul ki az inzulinrezisztencia és a cukorbetegséget megelőző állapot. Az éjgyomri inzulin szintjének emelkedése gyakran egy fontos figyelmeztetés, hogy az anyagcserénk már nem működik optimálisan. Míg a laborleleten a normál tartomány felső határa gyakran 25 milliegység per liter, az ideális szintet sok szakértő jóval lejjebb, gyakran 6-8 milliegység per liter alá teszi. A céltartomány egyébként egyénenként némileg változhat. Az éjgyomri inzulinérték meghatározása azért is fontos, mert ebből és az éjgyomri vércukorértékekből számítható ki a HOMA index. Ha ennek értéke 2 fölé esik, akkor erős a gyanú arra, hogy inzulinrezisztencia áll fenn. Az index értéke 1 alatt optimális. Míg az éjgyomri inzulin és a HOMA index értéke alapján egy hasznos pillanatképet kapunk a cukoranyagcseréről, a szervezet cukorterhelése adott dinamikus válaszát leginkább terheléses cukorvizsgálattal mérhetjük fel, melyet párhuzamos inzulinszint méréssel kell kiegészíteni. Ez a vizsgálat érzékenyebben jelzi a kezdődő zavarokat, ezért jobban segíti a korai felismerést, ugyanakkor költségesebb és valamivel körülményesebb az elvégzése. A B12 vitaminhiány nem ritka, főleg az idősebbek körében. Az esetek egy részében erre utalhatnak a túlságosan nagyméretű vörösvértestek, melyeket a laborban a normálisnál magasabb MCV és gyakran MCH érték jelez. A hagyományos szérum B12 vitamin vizsgálat azonban gyakran nem ad megbízható eredményt, mivel az inaktív és az aktív B12 vitamin szintet együtt méri, ami elfedheti a hiányállapotot.
Itt jön a képbe az aktív B12, vagyis a holotranszkobalamin, ami a sejtek számára jól hozzáférhető és hasznosítható, ezért szintje jóval pontosabban mutatja a B12 vitamin ellátottságot. A B12 vitamin a szervezetben számos enzim működéséhez nélkülözhetetlen és elengedhetetlen olyan fontos élettani folyamatokhoz, mint például a DNS-szintézis vagy a vörösvértestek képződése. Súlyos B12 vitamin hiány esetén jelentkezhet például vérszegénység, fáradékonyság, zsibbadás, koncentrációzavar és idegrendszeri tünetek is. A hiány leggyakoribb okai közé tartozik a különböző gyomor- és bélrendszeri problémák miatti elégtelen felszívódás és a nem megfelelő táplálkozás. Itt fontos megemlíteni, hogy mivel B12 vitamin az állati eredetű élelmiszerekben található, ezért a vegán étrendet követőknek sokkal jobban oda kell figyelni a megfelelő B12 vitamin bevitelre. Mindemellett egyes gyógyszerek hosszú távon mellékhatásként is okozhatnak alacsony szintet. Ilyenek például a gyomorsav csökkentő protonpumpagátlók és hisztaminreceptor blokkolók, valamint a metformin is. A szervezetben a vas nélkülözhetetlen az oxigénszállításhoz, hiánya többek között vérszegénységhez is vezethet. A vashiány főként a reproduktív korú nők esetében hazánkban is rendkívül gyakori. A szérum vasszint önmagában azonban nem mutatja megbízhatóan a vashiányt. A ferritin ezzel szemben a legtöbb esetben jól jelzi a kiürült vasraktárakat, olyannyira, hogy alacsony szérum ferritin szint esetén szinte mindig vashiány áll fenn. Fontos, hogy a normális szint viszont nem zárja ki a vashiányt, mert a ferritin értéke a szervezetben zajló gyulladásos folyamatok során is megemelkedhet. Ilyen esetben előfordulhat, hogy a ferritin szintje vashiány esetén sem csökken a határérték alá, vagyis tévesen megfelelő vasraktárakat jelez, miközben valójában vashiány áll fenn, ami a gyulladás miatt elfedve marad. A transzferrin szaturáció egy másik hasznos laborvizsgálat a vashiány kimutatására. Ez azt mutatja meg, hogy a vasat szállító fehérjék mennyire telítettek. Az alacsony érték leggyakoribb oka a vashiány, de bizonyos gyulladásos állapotokban és krónikus betegségekben normál vasraktárak mellett is csökkent lehet a szintje. A transzferrin szaturáció értékét a fennálló gyulladás éppen ellenkezőleg módosíthatja, mint a ferritin esetében, vagyis csökkentheti. Ezért is érdemes a ferritint és a transzferrin szaturációt együtt vizsgálni vashiány gyanúja esetén. A vasellátottság laborban történő ellenőrzése azért is fontos, mert hiány igazolódása esetén vaspótlásra lehet szükség, a felesleges vasbevitellel azonban árthatunk is a szervezetünknek. Végül, de nem utolsó sorban érdemes pár szót ejteni a C-reaktív proteinről, vagyis a CRP-ről. Ennek tartósan emelkedett értéke ugyanis krónikus gyulladásra utal, és összefüggést mutat a szív- és érrendszeri betegségek megnövekedett kockázatával. Ennek megítélésére az ultraszenzitív, vagyis magas érzékenységű úgynevezett HSCRP vizsgálat alkalmas, ami 1 mg per liter alatt alacsony, míg 3 mg per liter felett már magas kockázatot jelez. A CRP-ről itt most bővebben nem lesz szó, mert korábban ebben a témában már készült egy videó, aminek a linkjét megtalálod a leírásban. Ha hasznosnak találtad ezt a videót, és szeretnél ehhez hasonló tartalmakat látni, ne felejts el feliratkozni a csatornára.